Egy nyári reggelen Szexádról 7 festő és egy fotós indult el Máramarosszigetre, az Észak-Kelet-Kárpátok Rotary Szövetsége meghívására egy Tiszatúra nemzetközi jótékonysági alkotótábori részvételre. Itt nagy medve is. Estére már összeállt a nemzetközi csapat, és a vacsorát egy Sugómenti panzióban fogyasztottuk el. Éljenek! Éljenek! Másnap Máramarosszigetről a Tiszahídon át sétáltunk át Ukrajnába, ahol Aknaszlatinán zenés fogadtatásban részesültünk. A Nagyszőlés melletti Feketehegy lábánál levő szállásunkon még születésnapot is ünnepeltünk. Úgy veszik benne. Feketehegy. Az esti Tisza látványa kedvet csinált a másnapi festésre. Átsétálva a hegyen csodálatos panoráma tárult elénk. Mire leértünk a síkra, már ott vártak a vásznak, a festékek, az ecsetek. A helyiek nagy tapasztalatára támaszkodva mi is megtaláltuk azokat a helyeket, amelyeket érdemes volt megfestenünk. Végre festhetünk. Nem akar ez megindulni. Várjál, nem azok. Az időjárás is kedvezett, és sorra születtek a jobbnál jobb képek. Másnap reggel egy búcsúfotóhoz készülöttünk, mert ideje volt elindulnunk Tiszaszirmára. Nehogy rálépjetek már! Arany! Van itt arany! A lélekvesztőket most állítják össze. Én már elvesztettem a lélek jelenlét. Ott várt ránk az igazi nagy kaland. Hozzák a kajánkat. Meg elmegyünk előre. Általunk még sosem látott katamaránon kellett navigálnunk, minden tapasztalat nélkül, a szeszélyesen kanyargó, hol mélyebb, hol sekélyebb Tiszán. És kikötöttünk egy pihenőre. Szerencsére hamar összeszoktunk, és megtanultuk, hogy hogyan kell az erőnkkel spórolni. Nem tudtunk betelni a mellettünk elsuhanó Tiszaparti táj szépségeiben, legszívesebben mindjárt ecsetet fogtunk volna. Megyünk ám, mint a golyó. Látod? Bele ne pisíte! Azzal mutatja a helyes irányt. Mutatja nekik, hol legyeljek. Ez a bika, vigyázzunk! Útlevél ellenőrzésre kikötöttünk egy hosszabb kényszerpihenőre Tiszaújlaknál, az ukrán vízi határnál. Egy
Egy óra múlva már a több száz méterrel lejjebb lévő tiszabecsi magyar vízi határnál kötöttünk ki, ahol a különböző médiák kedvéért ezt többször is megismételtük. A tiszabecsi Dióliget kempingben eltöltött 2 éjszaka alatt a lányok sátrában még beázás is történt. Az Laci, Laci, te vagy az. Az a nagyszörös. A bennünket meglátogató Rotary klubok képviselőinek festményeinkből bemutatót is tartottunk, sőt, még festésre is volt idő. Nyugodtan, most nyugodtan. Ja. Festék. Hello, ez az. Tegetni kell, lobogtatni. Ez az. Ötödik napunkat szalonasütés zárta. A 6. napon Balsáról kezdtük az evezést, úgy célunk Tokaj volt. Viszák Laci húzza a mentőcsónakot. Lerobbantatok? Elfogyott a benzin. Józsi bácsi tartott nekünk egy bemutatót halfogásból. Bravo! Az 1000 arcát mutató Tisza továbbra is lenyűgözött bennünket, nem győztünk rá csodálkozni a bennünket körbevevő látványra. A lomhán hömpölygő Tisza bizony kivette erőnket, nem ártott egy kis segítség a vízimentőnk voltából. Így van. Tokajban a Tiszavirág kempingnél már népes sereg várt ránk. Megérkeztünk valahogy. Elegünk van mára Tiszából, inkább innánk Józsi bácsi borából. Ija, huja, huja, ja! Na. Na, igen. A nap eseményeit egy tokai esti sétával koronáztuk meg. Hát vannak olyan kis részei Magyarországnak, ahol tényleg az az érzésed, hogy valahol egy ilyen középkori európai Ugye? városkában van. Másnap feltöltöttük magunkat a Tisza látványával, és Kiki festeni kezdett. A festést nem csak itt, hanem Sárospatakon is folytattuk. A Rákóczi-vár a Botrok túlsó partjáról is csodálatos látványt nyújtott, ami sok festőt megihletett. Te szép a habukban. Este táján az oroszlános vendéglőben egy borkóstolóval egybekötött vacsorán vettünk részt. Ja, úgy igen. Na ki.
A 8. napon elindultunk a Tiszadobi holtákhoz, hogy katamarányainkat utoljára vízre tegyük. Ez az. Éljen! Állóvíz lévén itt már keményen kellett evezni, de szerencsére az elmúlt napok alatt jól megerősödtünk. Sajnos történt egy balesetünk, de szerencsére egy apró bőrsérüléssel megúsztuk, amit a parton pálinkával fertőtleníthettünk. De nem mentek tovább? Itt Tiszadobon kárpotolt bennünket egy jó kis őszpörkölt. Aki érzékeny az evés közbenire, akkor most egy pillanatra egy Másnap Olá Károly helyi vezetőnk bemutatta Tiszadob nevezetességeit. Ezek hatására többen ecsetet ragadtak. Az otthon maradottak közül Elnagy Marika megfőzte szerintünk a halászléfőző verseny legjobb halát, és közben jutott idő, hogy mások berendezzenek egy úti fotókiállítást. nézzük meg. Nagyon finom. Én még egy kicsit. Nézd meg azt a fölsőt ott a nagyszőlős felirat mellett. Azt lehetett föntről a hegyről látni, és ott még hátul látszik, ahogy kanyarog a Tisza. Először megcsináltuk veletek le a kalappal. Szép jó akció. Megköszönöm a festőbarátaimnak a komoly hozzáállást, együttműködést, nagyon jó csapatot alkottunk. Az eddigi eredmény a falokon láthatók. Tiszta vízről s tiszta vízért szólnak a mi képeink. Rotarival összefogva óvjuk, védjük kincseink. Hújja, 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 ja! Ez volt fantasztikus, és az fontos, hogy elsőször volt, de sikerült. És azt hiszem, hogy jövő évben, amikor lesz újra az a Tiszatúr, már fogunk tudni, mit lehet megcsinálni jobb. Öröm volt együtt lenni önökkel, öröm volt megismerni önökkel. A Tiszatúra záró rendezvényét egy bőséges ebéddel fejeztük be, ettől is és az élményektől telve indulhattunk haza Szexárdra.